Az, amiért belekezdtünk ebbe a nyomozásba, az volt, ami minden nyomozás kezdőlépése bárki számára, aki törvényszéki újságírásban jártas, ez pedig egy kérdés, hány szemgolyó volt jelen? Hány szemgolyó? Ez ugye a szemtanú egy szlengje. Hány szemtanú látta ezt a Jézus nevű ember? Beszélt vele bárki? Vacsorázott vele bárki? Érintette őt bárki? Tanúsíthatja bárki az állítólagos csodáit? Látta őt bárki, miután a legenda szerint feltámadt a halálból? És megdöbbentem azon, hogy nem egy vagy két, hanem egy egész sereg szemtanúja volt. Néhányan közülük pedig képesek voltak megörökíteni azt, ami akkor történt. Ott volt Máté, aki egy tanítvány volt. Ott volt Péter, tanítvány. János, tanítvány. Jakab, Jézus életének szemtanúja és a feltámadott Jézus szemtanúja. Ott volt Pál, aki egy másik szemtanúja feltámadott Jézusnak. Aztán Márk, a szemtanú Péter egyik közeli társa. Aztán Lukács. Ő a kedvencem, egy aféle első századi oknyomozó riporter, és közeli ismerőse Pálnak, aki a feltámadott Jézus szemtanúja. Ezek a személyek nem csupán szemtanúk voltak, hanem különösen nem sajnálták a fáradtságot, hogy elmondják, hé, mi csak olyan dolgokról írunk, amikről tudjuk, hogy igazak. Vegyük csak Lukácsot. Egyébként Lukács írta az egész új szövetség magját, beleértve Jézus élettörténetét is. Azt írja Teofilusnak, idézem. Magam is jónak láttam, hogy miután elejétől kezdve mindennek pontosan utána jártam, sorjában megírjam azokat neked. Azt mondja, leellenőriztem, utána nyomoztam, és arról számolok be neked, amiről tudom, hogy igaz. Péter azt írja, mert nem kitalált meséket követve ismertettük meg veletek a mi Úrunk Jézus Krisztus hatalmát és megjelenését, hanem úgy, hogy szemtanúi voltunk Isteni fenségének. Láttuk ezeket a dolgokat. János azt mondja, ami kezdettől fogva volt, amit hallottunk, amit szemünkkel láttunk, amit megfigyeltünk, amit kezünkkel is megtapintottunk. Most én nem voltam kész ezeket az írásokat, amik a Biblia új szövetségét alkotják, elfogadni úgy, mint Isten által ihletett beszédeket, ahogy azt a keresztények hiszik. Ezeket az írásokat úgy kellett elfogadnom, mint amik tagadhatatlanul ősi, történelmi dokumentumok. A Yale jogi karán tanultam az egyik nagy jogi szakértőtől, hogy a tanúvallomásokkal kapcsolatos jogi szabályokat hogyan alkalmazzuk különböző dokumentumok vizsgálatánál, hogy eldönthessük azok hitelességét. És ez az, amit én is elkezdtem alkalmazni. Mások először azt mondták, nem veheted alapul a Jézusról szóló evangéliumokat, nem bízhatsz meg abban, amit az új szövetség állít Jézusról. Azt választottam, miért ne? Mire ők? Hát nem tudod, hogy ezek az evangéliumok, ezek a Jézusról szóló életrajzok valójában szájhagyomány útján terjedtek hosszú időn keresztül, és csak sok évvel később jelentek meg írásos formában. És ezek alatt az évek alatt még szájról szájra jártak, különböző legendák, mitológiai elemek, és az emberi fantáziálások rakódtak rájuk, így az egész történelmi feljegyzésekhez képest teljesen eltorzultak. Mire végül lejegyezték mindezt Jézusról, talán már semmi hasonlóság nem maradt az eredeti eseményekhez. Hallottatok már ilyet? Én is egészen addig hittem ilyesmit a főiskolán, amíg magam utána nem jártam. És amikor elkezdtem utána járni, legalább fél tucat szilárd történelmi bizonyítékot találtam, hogy Jézus életrajzai, lásd, Máté, Márk, Lukács az élete utáni 30 éven belül keletkeztek, ami abban az időben olyan volt, mint ma egy friss hír. Ha figyelembe vesszük azt, hogy például Nagy Sándor első életrajza a Plütárkosztól és Alexandrosztól csak 400 évvel halála után keletkezett, és mégis megbízhatónak tekintjük. Ehhez képest itt van nekünk 30 év, úgyhogy ez igen közel esik az említett eseményekhez, de még ennél is közelebb juthatunk. Létezik egy hitvallás, ami az első keresztények körében élt, és vasárnaponként, mikor összegyűltek, megvallották. Ez a kereszténység lényegét tartalmazza, azaz, hogy Jézus meghalt. Miért? A bűneinkért. Eltemették, harmadnapon feltámadott, és megjelent sokaknak, bizonyítva ezzel, hogy legyőzte a halált, sőt, megemlíti különböző személyek nevét, beleértve a szkeptikusokét is, akik élete megváltozott, ahogy találkoztak a feltámadott Jézussal. Történészek ezt a hitvallást még korábbra teszik, mint ahogy az a teológiai elképzelések alapján lehetséges, ami pedig Jézus élete utáni 2-3 éven belüli időt jelent. És az a hit, amin ez a hitvallás alapul, visszavezet egészen magáig a keresztig. Így még nem évszázadokról beszélünk, hanem valamiről, ami visszanyúlik egészen az akkori eseményekig. És amikor Ian Sherman White, a nagyszerű klasszikus történész az Oxford Egyetemről írt egy tanulmányt a legendák felnövekedése az ősi világban címmel, abban úgy találta, hogy 2 generációnyi idő nem elegendő ahhoz, hogy egy legenda felnőjön és kiírtsa a magját szilárd történelmi tényeknek. Mi pedig nem 2 generációnyi időről beszélünk, nekünk friss híradásunk van a Jézus élete utáni 24-36 hónapig terjedő időszakból.
1844-ben egy német történész azt mondta, kihívást intézek mindenkihez, hogy hozzon egyetlen példát arra a történelem során, amikor egy legenda ilyen gyorsan felnőtt és kiirtotta a szilárd történelmi tények írmagját is. És én mind a mai napig várom azt a történészt, aki képes megfelelni ennek. Ezek után pedig úgy láttam, hogy talán ezek az írások mégis hitelesebbek, mint amennyire én őket kezdetben hitelesnek tartottam. Ezek a személyek nem csak szemtanúk voltak, hanem körbejárva hirdettek dolgokat Jézusról azoknak a népeknek, akik azon a földrajzi területen és abban a korszakban éltek, amiben maga Jézus. Ez, ha belegondolunk, elég lényeges, hogy, amint F.F. Bruce, egy másik nagyszerű történész írja, idézem, ha a tanítványok részéről tendencia lett volna, hogy eltérnek a kézzelfogható tényektől, a hallgatóságból, ahol Jézus életének szemtanúi nagy számban előfordulhattak, kijavították volna őket. Miről is van itt szó? Erről van szó. Ha én ma este eljönnék ide különösen ehhez a csoporthoz, és azt mondanám, hé, hát nem szörnyű, hogy a Philadelphia 76ers tavaly megverte rájátszásban a Los Angeles Lakers-t. Ti azt mondanátok, bocs, Lee, tévedsz, kicsit mellé nyúltál. A Lakers az én új kedvenceim, mióta nincs Chicagon a profi kosárlabda csapata. Most a Lakers a világbajnok, nem pedig a Philadelphia. Én erre nem, sajnálom, ti tévedtek. A Lakers tavaly vesztett, nem ők a bajnokok, a Philadelphia az NBA bajnok. Egy idő után azt mondanátok, ez a fickó egy idióta, azt sem tudja, mit beszél. Ha pedig hajthatatlan lennék és megpróbálnának meggyőzni titeket, akkor kisétálnátok és egy szavamat se hinnétek. Miért? Nem lennék előttetek hiteles. Miért? Mert ti a televízión keresztül szemtanúi voltatok annak, ami történt, azaz, hogy a Lakers nyert. Nos, a kérdés, amit fel kellett tennem magamnak, így hangzik. Miképpen lehetséges, hogy ez a kereszténység csodával határos módon megszületett, növekedett és meggyökerezett ugyanabban a városban, ahol Jézus meghalt, és feltételezhetően feltámad, ha a tanítványok körútjaik során olyan tömegeknek mondtak különböző dolgokat Jézusról, akik maguk is tudták, hogy mi történt, legtöbbjük ismerte Jézust, sokan lézengtek arrafelé, ők tudták, hogy mi történt. Hogy tudták volna akkor a tanítványok meggyőzni őket Jézussal kapcsolatos hamis vagy eltúlzott dolgokról, ha ugyanabban az időben is földrajzi helyen éltek, ahol Jézus a szolgálatát végezte. Ennek azonban épp az ellenkezőjét látjuk. Azt látjuk, hogy a tanítványok kiálltak és arra appelláltak, ami a hallgatóság számára köztudomású volt Jézussal kapcsolatban. Valójában nem sokkal, csak pár héttel a feltámadás után, ugyanabban a városban, ahol ezek történtek, Péter is kiáll egy csomó ember elé, a szemükbe néz, és ezt mondja. Emlékeztek Jézusra, csodálatos dolgokat tett közöttetek. Jól tudjátok, hogy megtette. Majd Péter azt mondja, idézem, ezt a Jézust támasztotta fel az Isten, aminek mi valamennyien tanúi vagyunk. Azután mi történt? Mondta neki a hallgatóság, hé Péter, te tiszta idióta vagy, rosszul tudod, ilyen sosem történt meg, ez eltúlzott, hamis. Tudjátok úgy, amikor én arról próbáltalak meggyőzni titeket, hogy a Lakers vesztett, és ott hagyták? Nem. A történelem azt mutatja, hogy aznap 3000 ember mondta, Péter, tudjuk, hogy az igazat mondod nekünk, tudjuk, hogy ez az igazság, de nem tudjuk, hogy mit tegyünk. Erre Péter így szólt. Krisztuson keresztül találhattok megbocsátást. Ők pedig Krisztushoz jöttek, és így született meg az egyház. Hogyan magyarázható mindez? Az egyház születése épp azon a helyen, ha a tanítványok túlzó vagy hamis dolgokat állítottak. Én nem látom, hogy ennek mi értelme volna. Azon a napon Krisztushoz jöttek, mert tudták, hogy Péter az igazat mondta.